Szép jó estét kívánok én is mindannyiuknak, örülök, hogy együtt lehetünk újra, és nagyon értékelem azt, hogy ezt a termet választották ma, ugyanis fönn könyvbemutató van, és az is vonzó tudom, sőt így is gondolkodhatunk, hogy ezt az előadást minden este hallgathatják, az meg csak most van. Tehát nagyon értékelem, hogy együtt lehetek önökkel, és hogy úgy döntöttek, hogy itt vannak ezen az estén. Egy nagyon fontos témakör áll előttünk. Mégpedig a Berlini Múzeum sziget, csodája, múzeum sziget, mert egy szigetről van szó, ahol több múzeum van. Mi az egyiket fogjuk meglátogatni, azt, amelyiknek valamilyen módon bibliai üzenete is van, illetve bibliai témakörhöz kötődő üzenete van. Tehát ha valamelyik múzeumból, vagy valamelyik helyszínről nem említek meg nagyon fontos történelmi eseményt, vagy forrást, az nem azért van, mert azt nem tartom fontosnak, hanem bármikor egy-egy helyszínt meglátogattam, akkor mindig megpróbáltam összekötni az addigi bibliai ismereteimmel, és megnézni, hogy akkor ez a valójában, illetve valóságban hogy is néz ki. Fencel munkatársa említett, hogy jövő héttől már a csütörtöki előadások elindulnak. Tudja valaki, hogy milyen téma megy? Az őskeresztény egyház, így van. Ez egy nagyon izgalmas téma, mert mindent tudunk az őskeresztény egyházról, meg semmit. Azt hisszük, hogy tudjuk. A legegyszerűbb módja, föllapozzuk majd Cselekedetek könyvét, apostolok cselekedetét, ugye áttanultuk már. Mi tanultunk eddig Máté evangéliumát, akkor áttanultuk Jelenések könyvét, áttanultuk Krisztus példázatait. Ezek olyan dolgok lesznek, amelyek abszolút érintenek bennünket. Megnézzük, hogy nézett ki a kezdetben. Talán még egy 30 másodperc reklámként csak. Olvasta valaki Alex Haleynek a Gyökerek című könyvét? Vagy inkább a filmet nézte valaki? Amikor egy rabszolga, illetve a rabszolga ősének a faluját megkereste, ez a filmnek a vége, illetve a könyvnek a vége, valamilyen módon ezt fogjuk tenni, visszamegyünk a gyökerekhez. Most pedig a Berlini Múzeumban ismét köszöntök szeretettel, tisztelettel mindenkit. Két olyan területe van a Berlini Múzeumnak, amit ma este megnézünk, tehát talán azonnal elmondom, hogy az iszlám kultúrát megcsodálhatjuk még itt a múzeumban, és még egy néhány dolgot, amivel nem tudunk most foglalkozni. Mindössze két dologra fogunk fókuszálni, a pergamoni oltárra és az Istár kapura. Berlini Múzeumot, hogyha megnézzük, megvárjuk, még az asztal lenyugszik. Jó. A Berlini Múzeum, illetve Múzeum sziget, mert egy szigeten van a múzeum, 5 múzeum található itt, a Spree folyónak a szigetén, Berlin központjában. Itt láthatják a város térképét, és itt van ez a sziget, tehát itt látják, itt megy a folyó erre, és ezen a szigeten itt találhatók a múzeumok. Néhány múzeumról képet fogunk látni, például ami itt van a szigetnek a csücskén, ez itt a Pergamoni Múzeum, és így tovább. 2005-ben például egy fölmérés szerint az 5 múzeum közül 3-ban, ahol a legtöbb látogató volt, a Pergamon Múzeumban volt a legtöbb, 959.955 fő. Azt jelenti, hogy naponta körülbelül majdnem 3000-en voltak. Minden nap, tehát minden napot számolunk, ünnepnapot, én nem tudom, hogy van-e nyitvatartás vagy zárvatartás, hogy minden nap dolgoznak, nyitva tartanak. De egy statisztika szerint 2000-től 2010-ig a Pergamon Múzeum átlagos látogatottsága 850 000 fő évente. Ez egy hihetetlen nagy adat, ettől nagyobb látogatottságot a Vatikáni Múzeumban tudnak jegyezni. Lehet, hogy egy alkalommal majd beszélünk más alkalommal arról is. 2 alkalommal jártam végig eddig a Vatikáni Múzeumot, és most már egy ilyen picit láttam belőle, úgy tartom. 1870-es évek felé vált ismerté az, hogy Múzeum sziget, tehát ez a megnevezés. 1880-ban azt a határozatot hozták, hogy csak magas szintű művészi értéket képviselő európai és közel-keleti művészetre fókuszálnak. Tehát nem jöhet oda bármi. Olyan, ami valóban érdemes megnézni
Az előbb a térképen láthatták a sziget csúcsát, tehát itt a Bode Múzeum a szigetnek a csúcsán, ide ma este nem megyünk be, ugyanis nincs rá időnk és lehetőségünk. Itt látható, hogy szigetről van szó, tehát víz veszi körül, és ez már a Pergamoni Múzeumnak a hátsó része, kívülről ez a rész látható, itt mellette mennek be, és az udvaron keresztül jutnak be. Én amikor voltam tavaly, akkor kicsit labirintus volt a bejárat, mert építkezés folyt. Azt tervezik, hogy mind az 5 múzeumot földalatti folyosókkal összekötik. Igazából úgy érdemes jegyet venni, hogy az egész szigetre szóló jegyet, ami drágább, de sokkal olcsóbb, mintha csak egy múzeumba vennének belépőt, nagyon sokkal olcsóbb. Ellenben nyitáskor ott kell lenni, és záráskor rá fogunk jönni, hogy egy kis részét láttuk a látnivalónak. A Pergamon Múzeumnak az épülete, ahogy megnézzük, 1930-ban épült a múzeum. Tudni kell, hogy már előtte voltak ott leletek, azonban amikor a pergamoni oltárt elhozták és megpróbálták a sok ezer darabot összeilleszteni, akkor jöttek rá, hogy egy hatalmas, impozáns építményt kell, hogy létrehozzanak, plusz az Istárkapu is itt volt, majd meg fogják látni a nagyságát, a méreteit, és ennek következtében, ennek érdekében építettek egy hatalmas épületet. 3 szárnyában építészeti műemlékek, ókori gyűjtemény, görög és római szobrok, illetve Elő-Ázsiai Múzeum 6000 évet átfogó műgyűjteménye, iszlám művészeti múzeumok kaptak helyet. Most jöttem rá, hogy a fordítónak ez lehet, hogy nagyon gyors majd. Lelassulok egy kicsit. Tehát ők így mondják, hogy mintegy 6000 évet átfogó történelmi korszakot helyeztek látványosságul. Ez lehet, hogy egy kicsit kevesebb, hogyha megnézzük a bibliai kronológiát, az időszámítást, akkor azzal találkozunk, hogy napjainktól visszamenőleg a vízözönig eltelt kb. 4500 év, de lehetnek vízözön előtti korból származó dolgok is, amelyek egyszerűen előkerülnek. Európa leghíresebb múzeumaként tartják számon, és jogosan, pont azért, mert 2 olyan dolog található benne, ami egyedülálló és páratlan, mert az összes többi múzeum kiállít egy, nem tudom, múmiát, meg egy poharat, amiből a fáraó ivott, meg a fáraónak az ágyát, vagy nem tudom, a szekerét, de ebben az oltárban ebben a múzeumban itt láthatjuk a pergamoni oltárnak nem a másolatát, hanem magát az oltárt, amit Pergamonból elhoztak sok ezer darabba, több vonatkompozíció egymás követve hozta, és ebben a múzeumban ezt felállították. Pergamoni oltár. Milyen célt szolgál az oltár? Miért építenek oltárt? Jó, tehát ma már más szerepe van az oltárnak, ellenben valamikor az oltárnak az a szerepe volt, hogy azon áldozatot mutattak be. És ez az áldozat a legtöbb esetben véres áldozat kellett, hogy legyen, mert a pogány népeknél is megjelent az, hogy az áldozat vérét kell ontani, életét kell, hogy adja azért, hogy az én bűnöm az megbocsátasson. Az a probléma, hogy a pogány kultuszokban az áldozat nagyon sok esetben ember volt. Tehát az ember áldozatok, sőt, ha a Bibliát olvassuk, azzal találkozunk, hogy nagyon sok esetben, amikor a választott nép eltért az élő Isten imádásától, tehát amikor torzult a vallás, emlékeznek erre a kifejezést, sokszor használtam, amikor torzult a vallás, akkor igazából nem a vallás torzult, hanem az Istenbe vetett hitük torzult és változott meg. És olyan dolgot tettek, amiről Isten azt mondja, ha olvassuk a Bibliában több helyen, hogy utálatosság ez az Isten előtt. Ők meg az Isten tiszteletére tették. Hadd mondom el, hogy mit sorol fel a Biblia többek között, ami utálatosság az Isten előtt. Ezt a szót használja. A magyar fordítás, a szerb fordítás, minden más fordítás. Például azt mondja, halottidézés, varázslás, csillagjóslás. Hoppá, csillagjóslás, az ma még él? Horoszkóp, ugye? Hallottak már azt a szót, hogy horoszkóp? Megdöbbentő dolog, Isten azt mondja, hogy ez utálatos az Isten előtt. Mit tesz a keresztény ember? Alig várja, hogy kijön az új
újság, a jobban informáltak azt mondják, hát az újság az csak egy általános, személyes horoszkópot kell fölállítatni asztrológussal, és akkor az biztos. Na, de ez más téma. A Pergamon oltár egy monumentális oltár második Eumenész király uralkodása alatt Krisztus előtt a második század első felében épült. Kis-Ázsiában, melyik városban, miért hívják pergamoni oltárnak? Ugye azért, mert Pergamon városában épült. Tehát egy hatalmas, monumentális építmény, láthatják az ember méretét hozzá képest, hogy mekkora. Na most az oltár 35,5 méter széles volt. Képzeljük el ezt az oltárt. 33,5 méter mély, tehát a lépcsőn a lejárat, és ebből a mélység csak a lépcsőzet volt 20 méter. A lábazatot, tehát ezt az oldalát, itt a lábazatot dombormű díszítette, ami gigászok harcát ábrázolja görög istenek ellen. Most, hogyha megfigyeljük azt, hogy mi van tulajdonképpen bemutatva ezeken a domborműveken, valóban harc, küzdelem, a föltételezés szerint ez csak a romok alapján elképzelt rajz, így nézhetett ki ez a hatalmas vallási központ Pergamonban. Most azt meg kell jegyeznem, hogy ez pogány oltár volt. Nagyon érdekes módon Pergamon városa Jelenések könyvében jelenik meg. Ott jelenik meg, keresztény közösség volt Pergamon városában. Most képzeljük el azt a kis keresztény közösséget, amely Pergamon városában megalakult. Ott van 20, 30, 50, nem tudom, 100 ember, ide meg 10 000-ek járnak, hatalmas, monumentális, nem csak emlékmű, nem csak oltár, hanem emlékmű. Hogy néznek a keresztényekre? Ma milyen lejáratos szóval illetik azokat, akik esetleg kevésbé közkedveltek a társadalomban? Szekta. Tehát Pergamonban ott volt a keresztények csoportja, akiket simán leszektáztak, de Jézus Krisztus egy nagyon komoly üzenetet küld nekik, majd megnézzük közben azt is. 1878-ban Karl Humann német mérnök kezdett el hivatalosan itt ásatásokat, és 1886-ban zárultak le ezek az ásatások, amikor is föltárta a pergamoni oltárt, ennek a részét, maradványait, és érdekes módon az akkori török kormány hozzájárult ahhoz, hogy az oltárt és más ott föllel dolgokat elvigyenek Németországba. Föltételezem, hogy ennek volt üzleti alapja. Egész biztos, hogy óriási pénzek fordultak meg, a törökök meg úgy gondolkoztak, ezek poros kövek, hadd vigyék, nekünk meg adják a pénzt. Azonban én azt számoltam, most például megnéztem most az interneten az árjegyzéket, 10 euró a pergamoni oltárba a belépő. 14 euró, ha több múzeumban veszünk együtt. Na most naponta 3000 ember bemegy. Szorozzák meg 10 euróval, ez 30 000 euró. Egy nap. 10 nap 300 000 euró, 100 nap. Ennyi? 3 millió euró egy évben, 10 millió euró. Ez csak egy múzeumot. Lehet, hogy a török kormány, ha akkor inkább egy múzeumot épít ennek az oltárnak, akkor jobban járt volna, de abban a pillanatban jól jött nekik valószínűleg az a pénz. Berlinben olasz restaurátorok rakták össze, most fríznek nevezik azt a párkányos részét, több ezer külön darabból álló részt raktak össze. Az a megdöbbentő, hogy most nem látszik. Nem tudom, hogy ha közelről nagyon, de én ott a lépcsőket sorba jártam, az oszlopokat megnéztem, hogy ezt hogy hozták el vonaton. Megdöbbentő. Az a művészi hozzáállás, ahogy ezt összerakták. És erre a célra építették külön a Pergamon múzeumot. Zeus tiszteletére épített oltár volt itt. Igazából, ha megnézzük a díszítést, azzal találkozunk, hogy az attalidák hatalmát dicsőíti. Kik voltak ezek az attalidák? Semmi köze Attilához, a nagy magyar
vezetőhöz, tehát attalidák voltak, görög uralkodó család volt, akik Nagy Sándor, ugye Nagy Sándor is görög uralkodó volt, Nagy Sándornak, amikor a birodalma nem omlott össze, ő amikor meghalt, akkor a birodalmát 4 hadvezére felosztotta egymás között. Az egyik hadvezér volt Ptolemaeus, a másik volt Szeleuk, a harmadik volt Kassander, a negyedik pedig Lysianus. Lysianusnak a leszármazottait nevezik attalidáknak, ők képviselték a görög uralkodói csapatot. Lehet, hogy másként kéne nevezni, nem tudom. Azt a réteget, akikből mindig kikerültek. Na most ez a dombormű bemutatja ennek az uralkodó rétegnek a dicsőségét, a munkáját, tehát ugyanezt a föliratot láthatjuk más képsorokkal, és csupán azért, hogy egy picit otthon legyünk a dologban, a témában, láthatjuk Nagy Sándor hatalmas birodalmát, hihetetlen méretű birodalmát, és a 4 hadvezérnek a nevét, akik egymás között felosztották a birodalmat. Ptolemaeusnak jutott az egyiptomi rész, Szeleuknak jutott a szíriai rész, Lysianusnak jutott a kis-ázsiai rész, Kassandernek pedig a többi. El kell azt mondani, hogy ez nem egy ilyen jótékony felosztás volt, hanem mindazokat, akik a trón várományosai lehettek, mint egy 10 év belharc küzdelem, politikai küzdelem során kiírtották, és végül felosztották maguk közt a birodalmat. Most Zeus oltára. Ugye Zeusról van szó, a Pergamon oltárt Zeus tiszteletére építették. Zeusnak a szobrát láthatjuk, na most az, hogy Zeusnak a szobrát, az tágfogalom, mert ki látta Zeust. Ugye tehát, ahogy Zeus elképzelték. Nem szeretnék túlságosan belemenni a görög mitológiába, ugyanis mi ma este nem Zeusról tanulunk. Zeus oltáráról, de Zeusról tudni kell, hogy a viharok és a villámok ura volt, hatalmasabb az összes többi istennél, de nem mindenható, őt is be lehetett csapni. És az embernek igazából ez felel meg, amikor úgy érzi, hogy Isten be lehet csapni. Jack Londonnak van egy novella gyűjteménye, több, de tehát egy, amit kiadtak egy kis könyvben, az Éneklő kutya című regénye, folytatásaként egy 10 pár novella jelent meg egy sorozatban, és van egy novellája, az a címe, hogy akartam hirtelen címét mondani, Tars nyugatra, valami ilyen a címenek. És így fejeződik be egy hajós kapitánynak a manőverezésről van szó, aki kész embert is ölni a tengeren, mindent megtesz, így fejeződik be, hogy ő még az Istent is becsapta, csak hogy megállás nélkül mehessen nyugatra. Most az ember úgy gondolja, hogy ezt meg tudja tenni. És a görög mitológiában is úgy indították az emberek az elképzeléseiket, a gondolataikat, hogy ők még az Zeuszt is be tudják csapni, mert a sors az erősebb Zeusnál. Ma hallgattam egy rádióadást, újvidéki rádióban, ahol valamilyen keleti, nem tudom, dologról volt szó. Arról volt szó, hogy igazából hogy lehet az embernek milyen, mivel a vége felé kapcsoltam be rádiót, utolsó 10 percet hallottam, hogy lehet az embernek gyógyító energiával feltöltekezni, de mikor kell fölismerni azt, hogy a sors azt mondja, hogy na most kész, és senki nem tud segíteni rajtad. Mert a régi görög elképzelés szerint a sors még magánál az Istennél is erősebb. Hadd mondjam el, hogy a Biblia nem így mutatja be az Istent, akinél a sors erősebb, mert akkor kellene, hogy alkossunk egy sors Istent, és őt imádjuk. Zeus állt az ókori görög panteon élén, tehát az összistenség élén, a görög mitológia több istenének és hősének az apja. Én ezt mind sokszor átolvastam, de ma még egyszer akartam végigolvasni, hogy egy-két szót szóljak a leszármazottairól, meg az elődeiről, de annyian vannak, hogy lemondtam róla. Tehát nem erről szól a mai témánk. Figyeljük meg, hogy mit ír a Jelenések könyve. Jelenések könyvének a 2. fejezetében, a 13. versben azt olvassuk.
Ezt Jézus Krisztus mondja a Pergámonban lévő keresztény közösségnek. Tudom a te dolgaidat, és hogy hol lakol, ahol a sátán királyi széke van. És az én nevemet megtartod, és az én hitemet nem tagadtad meg Antipásnak, az én hű bizonyságomnak napjaiban sem, aki megöleték nálatok, ahol a sátán lakik. Két kifejezés van ebben a versben, ami utal a pergámoni oltár jelenlétére. Érezzük, hogy melyik az a kifejezés? Tehát ez az első század végénél van. Itt a pergamoni oltár még abszolút funkcióban van. Ott van a sátánnak a királyi széke. Valószínűleg méretében és tekintélyben ez az oltár vitte a pálmát. Messzi földről jöttek ide emberek. A Zeusz oltáránál voltak. Ma, amikor elmegyünk egy híres helyre, akkor hogy jövünk haza? Találkozunk valakivel. Tudod, hogy hol voltam? De ha ez még olyan kegyhely volt, ahol az emberek bűnbocsánatot nyertek, és biztosítékot kaptak az üdvösségre, akkor meg ebben fontos helynek számított. Vannak ma is olyan kegyhelyek, ahova a hiedelem és meggyőződés alapján, hogy ha valaki elmegy, akkor abszolút bűnbocsánatot nyer, és én beszéltem ilyen személlyel, azt mondta, hogy amikor jöttem vissza, olyan megkönnyebbült érzés volt. Hát ha én elhiszem azt, hogy pont azon a helyen minden megbocsátatik, akkor jó, hogy megkönnyebbült érzéssel jövök. És mi van a fejemben? Majd jövőre megint elmegyek, addig meg csinálok, amit akarok, mert ott újra. Tehát érezzük, ez amikor az ember valamit megtesz. Nem arról van szó, hogy mit hisz, meg a hite mire készteti, hanem megteszek valamit, és üdvözültem. Ahogy említettem, ez a levél a pergámoni gyülekezethez. Na most miért érdekes Jelenések könyvében a pergámoni gyülekezet? Azért érdekes, mert Kis-Ázsiában 7 olyan gyülekezet volt, ahova úgymond Jézus Krisztus levelet küld János apostolon keresztül. 7 ilyen gyülekezet volt, ha megnézzük, ez igazából Pál apostolnak a missziós útvonalait mutatja be a térkép. Ha közelebb hozzuk Kis-Ázsia részt, akkor azzal találkozunk, hogy itt vannak ezek a városok, itt látjuk Pergámon, itt helyezkedik el, Szmirna, Efézus, Laodicea, nincs kiírva mindegyik városnak a neve. Ez egy úgynevezett Via Egnácia útvonal mentén elterülő városok csoportja volt. A Via Egnácia útvonal az Rómából indult, és végigment Itálián, megjelenik itt ez melyik rész, talán Albániának az alsó részén, és Görögországon végigmegy egészen közel-keletre. Ez volt az a katonai útvonal, amin keresztül katonák végigmentek. Hajóút az legrövidebb volt, ha bár egyszerűbb lett volna valószínűleg a földközi tengeren, de ha szélcsend volt, akkor lehet, hogy nem volt elég evezős. Ez biztonságosabb volt, mert közben a politikai dolgot is ellenőrzés alatt tartották a jelenlétükkel. Tehát ennek az útvonal mentén helyezkedtek el, hogy itt látjuk Pergámon városát, helyezkedtek el ez a mai Törökország, azok a helyiségek, amelyek még mindig név szerint megvannak. Láthatjuk, hogy hol alakultak ki keresztény közösségek. Azonban itt látható sorban a városok neve: Efézus, Szmirna, Pergámon, Tiatira, Szárdis, Philadelphia, Laodicea. Tehát az útvonal elindult a tengermellékről a városok mentén, és visszatért szintén a tengermellékre. 7 várost, és ahogy földrajzilag követhetők a városok, úgy írja Jézus Krisztus, küldi Jánoson keresztül, írja János nekik ezeket a szavakat, ezeket a tanácsokat, intéseket, figyelmeztetéseket. Most számunkra az a megdöbbentő, hogy ha tanulmányozzuk behatóan ezt a 7 levelet, akik a Jelenések könyvén részt vettek a sorozaton az elmúlt évben, azok követhették ezt. Ez egyértelmű utalás van arra, hogy nem csak 7 gyülekezetről van szó az első században, hanem 7 korszakról a kereszténység történelmén belül, az első őskeresztény egyháztól Jézus Krisztus visszajöveteléig. Ha megnézzük sorrendben, Pergámon a 3. korszak volt. Időrendben ez így néz ki, az első század volt az első korszak.
Aztán jön a második korszak, az üldözés korszaka. Mikor szűnt meg a keresztény üldözés? Nem kérek évet, csak azt, hogy melyik uralkodónak a... Így van, köszönöm szépen. Konstantin császár, a híres Milánói ediktum. Nagyon sokszor említettem ezt a kifejezést. 313-ban. Miért akarnak Nisben 2013-ban ünnepséget szervezni? Mert 1700 éve, ez nagyon kerek évforduló, 1700 éve annak, hogy Konstantin császár a kereszténységet államvallássá kiáltotta ki. Hogy majd milyen jellegű lesz az ünnepség Nisben, ez még elválik, majd meglátjuk. A lényeg az, hogy Konstantin császár politikai manőverként, mert a történelemben ezt látjuk, politikai manőverként megpróbálja elnyerni a keresztény egyház kegyét, az egész birodalmat kereszténnyé teszi. Ezzel igazából többet rontott a keresztény egyháznak, mintha még kegyetlenebb üldözést indított volna el. Miért? Azért, mert vegyítette a pogány és a keresztény dolgokat. És a tudatlan emberek, akik addig napisten imádóak voltak, azt fogadták el, amit a császár mondott. Minden maradt a régiben a gyakorlat, a megnevezések változtak. Azt olvastuk, azt mondja János apostol, írja le Jézus szavait, hogy tudom a te dolgaidat, hogy ott laksz, ahol a sátán királyi széke van. Ahol a sátán lakik. Megdöbbentő, hogy az Zeus oltárára így nyilatkozik Isten. És még egy harmadik dolgot elmond a Jelenések könyve. Tehát pozitív dologként mondja, hogy ott laksz, ahol ilyen súlyos körülmények között kell megtartani a hitedet. Rád nézve pedig, mondja a pergamoni gyülekezetnek, illetve ennek a keresztény korszaknak, rád nézve pedig az a panaszom, hogy a Bálám tanítását megtartod. Most ahhoz, hogy ismerjük ezeket a bibliai kifejezéseket, azért egy-két dolgot tudni kell az Ószövetségből. Ki volt Bálám? Próféta volt. Hát az Isten prófétája volt. Hát mi a gond a Bálám tanításával? Az a gond, hogy Bálák király, pogány király, amikor látja, hogy Izrael népe jön, ugye az Egyiptomból kivonulás folyamán, akkor megijed a néptől, mert védtelennek érzi magát, és megpróbálja lefizetni Bálám prófétát, hogy gyere, és átkozd meg a népet, aki jön. Bálám visszakozik, de a sok pénz csábítására mégis rááll. Azonban egyszerűen Isten nem engedi meg, hogy átkot mondjon, és átok helyett áldás jön a száján ki. Sőt, ekkor mondja el a messiási proféciát, hogy majd csillag fogja megjelenteni a messiás születését. Lényeg az, hogy Bálám nem tud tétlenül ülni, és bántja a pénznek a hiánya, és ad Bálák királynak egy tanácsot. Fiaid vegyék feleségül az ő lányaikat. A lányaitok menjenek feleségül az ő fiaikhoz. Hívjátok meg őket a ti Isten tiszteleteitekre. Menjetek el az ő Isten tiszteleteikre. Vagyis mit tegyenek? Keverjék a pogányt az igazzal. Miért mondja ennek a korszaknak, ami 313-ban vette kezdetét, és egészen 438-ig tartott? Miért mondja, 458-ig, miért mondja ennek a korszaknak, hogy a Bálám tanítása ott van? Azért, mert Pergámon lelkülete, kerülöm a szót, hogy szelleme, mert nem valamilyen, nem tudom, lebegő valamiről van szó, tehát Pergámon lelkülete, a pogány tanítás lelkülete rányomta bélyegét a kereszténységre. És itt indult el tulajdonképpen a 4. század kezdetétől egy meghatározott torzulás. Most csodálva nézzük ezt a hatalmas oltárt. Azonban, ha visszaidézzük azt a verset, amit az előbb olvastunk, egy úgynevezett Antipás van benne megemlítve, aki az életével fizetett. Nem tudjuk, hogy miért. Lehet, hogy nem akart végigmenni az oltár lépcsőjén. Lehet, hogy nem akart áldozatot vinni Zeus oltárára, vagy pedig csupán annyit mondott, nem hiszek Zeus istenségében. De az életével fizetett, és nem ő volt az egyedül. Az a nagy kérdés ma, hogy ha valaki egy puskacsőt irányítana ránk, kész vagy-e megtagadni
Jézus Krisztust, akkor mit mondanánk? Ide lőjetek. De hadd mondok valamit. Sokkal könnyebb Jézus Krisztusért meghalni, mint Jézus Krisztusért élni. Mert a mártíromságot az ember könnyen fölvállal, és azt mondja, hogy én kész vagyok meghalni. Akkor az Úr csak biztosítja üdvösséget, hát meghaltam érte. De minden nap élni érte, keresni a vele való közösséget, kutatni az ő akaratát és az életünkbe beépíteni. Ez egy küzdelem. Pál apostol így nevezi, Timóteusnak írja az ő első levele 6. fejezetében, a 12. versben, harcold meg a hitnek a szép harcát. Nyerd el az örök életet, amelyre hivattattál. Ez egy nagyon szép vers, én ezt a verset kaptam kerességi szövegekként. Amikor megkeresztelkedtem, egy emlékverset kaptam, ez az. Harcold meg a hitnek a szép harcát. Nyerd el az örök életet, amelyre hivattattál, és szép vallástétellel vallást tettél sok bizonyság előtt. Ez tulajdonképpen a pergámoni oltár üzenete. Ma nem egy oltárról van szó. Ma a pergámoni oltárt lehet, hogy fölváltotta az internet, lehet, hogy fölváltotta, nem tudom, számtalan dolog lehet. A kérdés az, kész vagyok-e mindent megtenni, hogy az Isten oldalára álljak. És kerüljem, ahogy itt írja János apostol, a sátán királyi székét. Nem törvény, hogy egy szék legyen, vagy egy oltár, vagy bármi más lehet ebben a modern világban. Tovább kell menni a Pergamoni Múzeum másik termébe, ez pedig az Istár kapu. Hát nem tudom, látjuk-e így a méretéből, ez is egy elég nagy ajtó, ahol be lehet jönni a terembe. Látják a kapunak a nagyságát? Hihetetlen méretű ez a kapu. Azt kell tudni róla, hogy ez a kapu alatt járt valamikor Nabukodonozor király. És amikor én átmentem ez a kapu alatt, akkor úgy megilletődve gondoltam, hogy na most Nabukodonozornak a lábnyomaiba jár. Itt járt Nabukodonozor. Persze nem itt, nem Berlinben, mert ahogy elhozták a pergamoni oltárt, úgy elhozták a berlini múzeum számára az Istár kaput is, meg a város falának egy részét. Babilon városkapuja volt, és a felvonulási úttal együtt a végleges formájában Nabukudurri-uszur, vagy pedig Nabukodonozor uralkodása idején épült fel. És az, hogy felvonulási útvonal. Vallási ünnep volt az új év, egy új évnek a kezdete. Ez általában a pogány kultúrákban mindig tavasz volt. Miért? Hát mert akkor indul a természet, akkor kezdődik a nap újra hosszabbodni, itt kezdődik az új év, így gondolkodtak. Ez egy vallási ünnep volt, amin fölvonultak. Például az ilyen felvonulásokból, vagy fölvonulásokból alakultak az úgynevezett körmenetek a mai vallásos kultúrában is. Például Ésaiás könyvének a 66. fejezetében olvashatunk arról, hogy tekint erre Isten, és olvashatunk arról, hogy ezt általában ilyen ligetekben alkották meg, és mindig dombon. Na most nekünk az a problémánk, hogy igen, szűkölködünk dombokban. Ellenben, ha egy picit elmegyünk országunknak olyan részére, ahol már bimbes, dombos a környék, vagy hegyvidék, akkor hol épülnek általában a különböző kolostorok, hegyhelyek? Mindig fönn a csúcson. Tehát ez megmaradt a régi időből, a régi világból. Babilon város egy csodálatos város volt. Persze senki közülünk nem látta, de a följegyzés alapján fantasztikusan megépített város volt. Az Istár kaput láthatjuk, ugye ez elképzelt rajz, ahol az Istár kapun vonultak át Babilon lakosai. Irak területén helyezkedik el Babilon városának a romja. Van egy megdöbbentő profécia a Bibliában, ami arról beszél, hogy Babilon városa rommá fog lenni, és soha senki nem fogja megépíteni, soha senki nem fogja lakni, csak sakálok, sasok és más vad állatok és madarak. És képzeljék el, hogy ez a profécia szó szerint így teljesedett Babilonban. Csak a romjai vannak. Egyetlen tábla jelzi a turistáknak, hogy arra vannak Babilon romjai. Az más dolog, Saddam Hussein palotájában találták ezt a képet az amerikai katonák,
Saddam Hussein Nabukodonozor királyt tekintette úgymond elődjének, akire föltekintett, és Nabukodonozor királyt szerette volna mindenben követni. Ő volt a, minek nevezik, ideálja? Számára a példakép. A legfontosabb példakép abban volt, egy alkalommal ezt említettem önöknek, az amerikai Time magazin újságírói számára nyilatkozott, még uralkodóként Saddam Hussein. Ő azt mondta, hogy ő a világmindenség ura szeretne lenni. Egy birodalomnak az ura. Ugyanúgy, ahogy Nabukodonozor volt, és elmondja azt az újság, hogy Nabukodonozort Babilon valamikori királyát tartja hősnek. Miért? Dániel könyve alapján Nabukodonozor volt az, aki Jeruzsálemet lerombolta. És Saddam Hussein számára ez rendkívül vonzó cselekedet lett volna. Ugye a Közel-Kelet konfliktusait, ha ismerjük, akkor azzal találkozunk, hogy ez nagyon valós veszély mindig az ott élő, egymással ellenséges viszonyban élő népek számára. Ha megnézzük Nabukodonozor királyt, mielőtt szólunk bármit is az Istár kapuról, tudni kell, hogy az új babiloni birodalom az első igazából nagy világbirodalom megalapítója volt. Említettük tegnap, hogy a karkemisi csata után, amikor meghal az apja, Nabopolasszár, akkor ő átveszi a birodalmat, megalapítja úgymond az új babiloni birodalmat, megerősíti, és több hadjárattal például a zsidókat fogságba viszi, sok más népet is leigázott, és terjesztette ki az uralmát fölöttük. Most ő volt az, a történet szerint, aki építette az Istár kaput. Tudni kell, hogy a kritikusok hosszú ideig cáfolták ezt. És azt mondták, hogy kizárt dolog, hogy Nabukodonozor nevéhez kötődjön az új babiloni birodalom megalapítása, Babilon városának a megépítése, és többek között így az Istár kapu megépítése is. Mindaddig, amíg említettem tegnap az archeológus nevét, Robert Koldewey archeológus ásatásokat kezdett a 19. század végén Babilon romjainál, téglák ezreit hozták föl Nabukodonozor király pecsétjével. Tehát még a tégla égető kemencéknél is azok a formák, amikbe a téglát először agyagból elkészítették, belepréselték, mindegyik présnek a lenyomó részén ott volt Nabukodonozor király pecsétje. Hogy ez a tégla Nabukodonozor király városához készül. És ez egy megdöbbentő dolog, és amikor ezt Robert Koldewey föltárta, akkor mit tettek a kritikusok? Azt mondták, hogy elnézést. Tévedtünk. Említettem tegnap, hogy amikor az ember elhallgat, a kövek fognak megszólalni. És ez egy csodálatos tanúbizonyság ennek. Van egy másik kő is, égetett cseréptábla, amit úgy ismernek, hogy Nabukodonozor levele. Szintén Babilon városának az építéséről beszél benne, és írja le a terveit. Tehát térjünk vissza magához az Istár kapuhoz. Miért fontos ez az Istár kapu? 120 oroszlán látható, itt még nem látunk minden oroszlánt, más állatokat is látunk, tehát összesen 120 oroszlán látható az égetett kerámia, tehát csempe. Képzeljük el, látszik rajta, hogy 2500 éves csempe. De képzeljünk el a városban 30-40 méter magas falat, 200 méter hosszan mind a két oldalon kicsempézve, gyönyörű kék csempével, aranyszínű állatfigurákkal. Tehát 120 oroszlán figura látható ezen a szakaszon, ezen a 200 méteres szakaszon, ezek voltak Istár istennő szent állatai. De nem csak oroszlánok voltak, hanem 150 bika és sárkány. A bika az az Adad viharisten szent állata volt, a sárkány meg a Márduk isten szent állata. Most hadd ne menjünk bele, hogy ki volt a Márduk isten, meg ki volt az Adad isten, egy picit majd Istár istennővel foglalkozunk, mert az ő számára épült a kapu, illetve az ő tiszteletére, és bennünket igazából a kapu érdekel. Most ha megnézik ezeket az állatfigurákat, egy picit visszamegyek az előző képre, látjuk itt rajta ezeket az állatfigurákat. Tehát fölváltva
váltakoznak ezek az állatfigurák. Hogy néznek ki? Tehát a kerámiába úgymond beépítve, azon a részen, ahol az állat van, ott a kerámián ilyen dombormű jellegű van, más színnel megfestve, kiégetve együtt az alapszínnel, hihetetlen minőségben, hihetetlen látvány még most 2500 év elmúltával is. Az ősi Babilon romjai, tehát ez most nem Berlinben vagyunk, elmegyünk Irakba, amit Robert Koldewey föltárt, tehát az, amit ő föltárt falat, ezt nagyon komoly, különböző vegyi biológiai eljárás alá kellett vetni, hogy megtisztítsák 2500 év távlatában. Hihetetlen munkát végeztek el, de a romokon is látszik Babilon várfalának a mérete. Látjuk ezt az impozáns téglafalat. Babilon várfalának a mérete, az Istár kapunak a nagysága, formája, a várfal kinézetét láthatjuk. Persze ezt nem a babiloni romok alatt találták egy mérnöki rajzot, hanem a rekonstrukció alapján, ahogy kiásták a romokat, annak alapján határozták meg, hogy nézett ki maga a várfal. Ez volt a bevehetetlen város. Miért volt bevehetetlen? Emlékezünk rá, említettem. Több kocsi mehetett egymás mellett a várfalon, a várfal magas és lerombolhatatlan volt. 20 évre elegendő élelmük volt, és ott volt az Eufrátes vize. Na de nem csak bevehetetlen város volt, hogy nevezték ezt a hajót? Titanic. Hogy mondták a Titanicról? Az elsüllyeszthetetlen hajó. És mi lett az elsüllyeszthetetlen hajóval? Elsüllyedt. Mi lett a bevehetetlen várossal? Bevették. Tehát ez az, amikor az ember valamit tervez, és úgy érzi, hogy ő most, úgy, ahogy azt hiszem Cook kapitánynak hívták a Jack London novellájában szereplő hajós kapitányt, ahogy a kapitány gondolta, hogy na most becsaptuk még az Istent is, most megépítettük a bevehetetlen várost, megépítettük az elsüllyeszthetetlen hajót, ilyen nincs. Tehát az ember soha nem lehet nagyobb az Istennél. És amikor úgy képzel el, hogy nagyobb lesz, tudják, hogy honnan ered ez az ötlet? Az ős lázadás, azt olvassuk a Bibliából, úgy kezdődött, hogy egy angyal fejedelem, név szerint Lucifer, elgondolta, hogy mi volna, ha az Isten fölé kerülne. Tehát a teremtett lény a teremtő fölé. Sikerült neki? Nem. Amikor megkísérti Évát, azt mondja neki, ha rám hallgatsz, akkor olyan leszel, mint az Isten. Vagyis mit ajánl neki? Azt, ami ő neki sem sikerült. Ez olyan, mintha azt mondanám, hogy na most jól figyeljenek, mert a következő 10 percben elmagyarázom, hogy lehet lottó 7-est megcsinálni nagyon egyszerűen. Tegnap este kaptam egy e-mailt, valakitől vírusos gépből jött, mert nem tervezett e-mail volt, de a lényeg a következő. Heti 10-12 óra munkával, ez nem sok, ugye? Heti 10 óra. Hát ez 7 nap alatt, ez napi másfél óra. Heti 10-12 óra munkával havi 5-7 ezer dollárt kereshetek. Otthon kell ülni a számítógép mellett. Csupán kezdetben kell 50 dollárt átutalni erre meg erre a folyószámlára. Hát ha ez az ember talál egy 100 balekot, aki befizeti neki, már meg is kereste, ugye? Tehát ő nem mondja meg a kezdetén, én Angliába kijártam ezt az iskolát, amikor nem mondják meg, hogy tulajdonképpen pontosan mit kellene csinálni, és fizetni kell azért, hogy megmondják, ezt tudják milyen? Mikor valaki föltett egy kérdést, hogy lehet meggazdagodni, 5 euróért megmondom. És akkor mindenki küldött neki 5 eurót, és mindenki írt vissza választ, hogy így. Tehát amikor mi úgy gondolkodunk, hogy most megcsináltuk a bevehetetlen város, meg az elsüllyeszthetetlen hajót, akkor Isten fölé akarjuk tenni magunkat. Amikor úgy érezzük, hogy kitaláltuk a legjobb rendszert, meg a legjobb módot, lehet, hogy a Biblia másként mondja, de ez most tuti, ez biztos. Istár kapuról beszélünk, nézzük meg az Istár istennőt, nézzék el nekem a képet.
csak szobor, de így képzelték el Istár istennőt, aki a növény és állati vegetáció, a szerelem, a viszály, a termékenység és az anyaság istennője. Jól összekeverték, ugye? De nézzük meg, csak sorban. A szerelem és a viszály, ez szokott együtt menni? Sajnos szokott, amikor megszűnik a szerelem, jön a viszály. De a szerelem és a termékenység, ez is párban van, és a termékenység és az anyaság, úgy érezzük, hogy valahogy összefonódik, növény és állati vegetáció, az élet. Ezt tulajdonították Istár istennő hatalmának. Most képzeljük el azokat a jeruzsálemi foglyokat, zsidó fiatal embereket, férfiakat, nőket, akik hosszú-hosszú gyalogtúra után Jeruzsálemből a pusztán keresztül elgyalogolnak, mert össze van kötve a kezük és viszik őket, egész biztos, hogy nem teveháton utaztak, elgyalogolnak Babilonba. És amikor odaérnek, akkor át kell vonulni egy kapu alatt, ami azt jelenti, hogy ők most már az Istár istennő alapvalóivá lettek. Mennyire megalázó volt ez számukra. Az identitásukat törte össze. Az ég úrnője címmel illették. És ez egy nagyon érdekes megfogalmazás, ugyanis nagyon sok esetben a történelem folyamán megjelenik ez a kifejezés, hogy az ég úrnője. Istár istennőnek a történelem folyamán rengeteg más istennővel, Istennel összeolvadt a kultusza. És az ő alakjából nagyon sok későbbi istenség származik. A legfontosabb hozzá kapcsolódó istennők, hát ha megnézzük a felsorolást, nem tudom, hogy a történelemből melyiket ismerjük, Asztarté, Asratum, Atirat, Aserdus, Asera, Atargatis, Élat, Baálat. A Bibliában is szerepel ezek közül például az Asera, szerepel a Baál, vagy a Baálat, a Baál istennek a felesége, mondjuk így, ugye ezek mind istennők. Valójában hasonló tulajdonságot tulajdonítottak neki. Például egy mázas Istár szobor egy pártus koporsóból, ami előkerült, valamilyen módon mindig szimbolizálja a nőiességet és a termékenységet. Egy érdekes dolog, és kérem, ne kövezzenek meg érte, amikor a termékenységről van szó. Mit gondolnak? Van a nyúlnak valami köze meg a tojásnak a termékenységhez? A termékenységhez. Hallom, hogy súgják. A nyúlnak például mi a köze? Az, hogy szapora. Hát gyorsan szaporodik. A tojásból meg mi lesz? Új élet. Tehát a nyúl meg a tojás egyértelműen a termékenységnek a szimbóluma. Na most tegyék le a köveket, amiket esetleg megragadhatnának. Van-e a nyúlnak meg a tojásnak valami köze Jézus halálához? Megdobálták tojással Jézust? Nem. Voltak nyulak ott a kereszt körül? Nem. Akkor mi köze neki? Mihez kötődik a nyúl meg a tojás? A termékenység kultuszhoz. Ez nem azt jelenti, hogy húsvétkor ne idézzük fel Krisztus kereszt halálát. Ez nagyon fontos dolog, hogy mi beszéljünk arról, hogy Jézus Krisztus miért halt meg. Ez nagyon fontos. Mert ha ezt nem tudjuk, akkor hiába élünk. Ellenben, ha Jézus halálát, meg a szenvedés történetét én a termékenység kultusztal teszem egy szintre, akkor én megaláztam Krisztus szenvedését, holott ő személyesen én érettem szenvedett. Nabukodonozor király Dániel könyvének 2. fejezete szerint egy álmot látott, nem fogom ezt részletesen magyarázni, mert egy egész estét venne igénybe, és az álom szerint Dániel próféta mondja el neki végül az álmot, az álom szerint birodalmak sorsát jelentette ki az Isten Nabukodonozor királynak. Nabukodonozor királynak azt mondta, igaz, hogy az Istár istennő, meg a Márduk isten, ő volt a hímnemű istenek közt, hadd mondjam így, a legfőbb egy Babilonban, igaz, hogy ők a te vezetőid.
De az élő Isten, az én Istenem azt jelentettek, és itt találkozunk azzal, hogy amikor Isten üzenetet küldött pogány uralkodóknak, akkor ők, sem a tanácsosaik, sem a csillagjósaik, sem a varázslóik, soha senki nem tudta megfejteni. Mindig az Isten emberének kellett jönni. Például Fáraó, a 7 sovány meg a 7 kövér tehén, hogy amikor a József jön és a börtönből kihozzák és megmagyarázza. Nabukodonozor látja ezt az állóképet. Belsazár király látja a falra író kezet. Mindig az Isten emberének kell jönni, mert az isteni üzenetet mindenki más csak félre magyarázza. De az Isten embere mindig megmondta pontosan, konkrétan az értelmét. Tehát azt mondja Dániel, van élő Isten az égben, aki kijelentette, hogy te vagy az aranyfej, jön utánad más, majd egy harmadik, majd egy negyedik. És végül egy kis kő a lábáról letöri az állóképet, az egészet összetöri, a kiskő pedig nagyjá lesz, és betölti az egész földet. Na most így fejezi be Dániel a királynak, hogy igaz az álom, és bizonyos annak értelme. Ennek ellenére, hogy olvassák Dániel könyvének a 3. fejezetét, akkor azzal találkoznak, hogy Nabukodonozor elkezd gondolkodni. A 2. fejezet úgy fejeződik, hogy Dániel nagy rangra emeli, mert ilyen értelem és bölcsesség senkiben nincs. De amikor elkezd gondolkodni, meg meghallgatja az Istár istennőnek a papjait, akik a következőt mondják neki. Király, mi a babiloni köszöntés? Most tudni kell, hogy volt egy köszöntés forma, Biblia is beszél erről, ahogy a babiloni királyt köszönteni kellett. Ha valaki bement a király elé, akkor így kellett köszönni. Leborult előtte, és azt mondta, király, örökké élj. Ez egész jó, ugye? Próbálják ki, holnap találkoznak ismerősükkel, és mondják neki, hogy Jóska, örökké élj. Lehet, hogy egy-két elképett arcot fogunk látni. De Babilonban ez volt a szabály. És azt mondják a királynak. Mit mondott ez a zsidó próféta? Hogy jön utánad másik. Hát neked minden nap azt mondjuk, hogy király, örökké élj. A te birodalmad örökké fönn fog maradni. Azt olvassuk, hogy a király erre föl készített egy hatalmas szobrot. Dúra mezején. Ugyanezt, amit álmában látott, ezt a szobrot elkészíteti, azzal a kivétellel, hogy az álomban látott szobornak csak a feje volt aranyból, ő meg az egészet aranyból készíteti. Mit jelentett ez? Ha az arany az ő birodalmát jelenti, akkor majd én megmutatom, hogy az én birodalmam örökké fenn fog állni. Tehát ő szerinte van bevehetetlen város, van elsüllyeszthetetlen hajó, van meginoghatatlan birodalom. Így gondolkodik az ember. Azt mondja Dániel a királynak. Kéz érintése nélkül egy kő esik le. És ez a kis kő, mondja, nagyjá lesz, betölti az egész földet, mert az egek istene támaszt birodalmat, amely örökké megáll. Nos, én úgy érzem, hogy számunkra az az üzenet, amit Dániel próféta elmondott, hogy igaz az álom és igaz annak értelme. Hatalmas, elképzelt istenek és istennők voltak. Zeus, ott a hatalmas oltára. Istár istennő, ott a csodálatos kapu, bevonulási kapu. Ez mind a múlté. Múzeumban láthatjuk. Az, ami a fontos és számomra csodálatos érzés, hogy az a Biblia, amely mindenről írt, és megírták 2000, 2500, 3000 évvel ezelőtt, az nem vált a nevetség tárgyává, nem vált a múlté, vagy múltá, hanem pontos, hajszálpontos információként ott van a kezünkben, és erről beszélnek a kövek. Na most, erről beszél az Istárkapu, erről beszél a Pergamon oltár, és így tovább. Ebből az álomból, amit Nabukodonozor király látott, ha akik nem voltak itt régen, amikor erről beszéltünk, azoktól elnézést kérek, nem tudok kitérni a részleteire. Egyetlen dolog nem valósult még meg.
nem valósult meg az az utolsó rész, amikor a kiskő leesik, és összezúzza az emberi hatalmat, gazdaságot, politikát, ármánykodást, mindent, hogy ő betöltse az egész földet, és mindörökké megmaradjon. A nagy kérdés. Az Istár kapun akarok átmenni, vagy ott az Új Jeruzsálem kapuján? Ott akarok lenni az Isten örök országában, az ő eljövetelekor vele találkozni, vagy pedig megelégszem azzal az emberi próbálkozásokkal, amelyek megpróbálták megalkotni a bevehetetlen várost, az elsüllyeszthetetlen hajót, meg az örökké fönnmaradó birodalmat. Csupán ettől függ. Melyik oldalra akarsz állni? Holnap esti témánk, amely beszél a római katakombákról, még közelebb visz bennünket ahhoz, hogy miben hittek azok, akik készek voltak oda lemenni. És újra csak azzal találkozunk, melyik oldalra akarsz állni. Ezzel a kérdéssel fejezném ma este. Köszönöm, hogy itt voltak, várok nagyon sok szeretettel holnap este is mindenkit az első emeleti teremben. Nyugodalmas jó éjszakát!